Nyugat-Magyarország legnagyobb tava a Balaton, Kelet-Magyarország Balatonja a Tisza-tó. Régi nevén a kiskörei víztározó 5-ször nagyobb, mint a Velencei tó, de 5-ször kisebb, mint a Balaton. A Balaton és a Velencei tó is természetes tónak számít, de a Tisza-tó valójában egy mesterséges víztározó, amit az öntözés, áradásszabályozás és áramfejlesztés miatt hoztak létre több mint 45 éve. A Tisza-tó végében található a kiskörei vízerőmű, ami Magyarország legnagyobb vízerőműve, és az ország áramtermelésének az 1%-át adja. Az is valami. A 27 km hosszú és 127 négyzetkilométer területű tavat a Tisza szeli ketté. A vízgyűjtő területén a tó átlagos mélysége 1,5 méter, de a Tisza kanyargós medreiben a víz akár 25 méteres mélységet is eléri. A 40 éve még kopár-gyér növényzetű, sáros víztározó mára igazi kis mini paradicsommá vált. Tele élettel, ezernyi szigettel, lenyűgöző növény és állatvilággal. A természet elvégezte a dolgát, és a tó ma már a Hortobágyi Nemzeti Park bemutató területeként az UNESCO világörökség része. Azonban nem csak lenyűgöző környezeti sajátosságai miatt érdemes ellátogatni ide. A rengeteg szorgos embernek és vállalkozónak hála az utóbbi 20 évben nagyon sokat fejlődött a környék, mára már Kelet-Magyarország egyik kiemelt turisztikai célpontja lett. Itt nőttem fel. Nekem ez az otthonom. Számomra ez Magyarország. Ma már a fővárosban élek, de rendszeresen eljövök ide, hogy élvezzem kedvenc helyeimet, amiből most egy szubjektív toplistát készítettem azoknak, akik felkeresnék ezt a mini paradicsomot. Ahogy megvolt az első bringám, igazából föl alá jártam a gáton. Nagyon szerettem. Minden időjárás körülmények között bringáztam. Akkor még nem volt végig leaszfaltozva, most már le van végig aszfaltozva a gát. A Tisza-tót könnyen körbe lehet bringázni, 2 fokozata létezik, a hosszabbik túra az egy egész napos túra, a rövidebbik pedig egy félnapos. A hosszabbik olyan 75-80 km, a rövidebb az bőven 50 km alatt van. Nagyon egyszerű, sík a terep, úgyhogy nagymama, nagypapa, kisgyermek, szóval az egész család körbe tudja bringázni. Sík a terep egyáltalán nem unalmas, ugyanis gyönyörű szép erdők mellett haladunk el, élő Tisza mellett, a tározó része, csatornák és kanálisok, morotvák, minden gyönyörű szép, és rengeteg helyen megpihenhettek különböző stégeken, kilátó pontokon, vagy akár halsütőkbe, mint például itt ez a halsütő. Gyerekként mindig egy hatalmas akváriumépületről ábrándoztam, amiben bemutatnám a Tisza-tó élővilágát. Kilátót, mozit és terráriumokat képzeltem el benne, és sok-sok szabadtéri installációt, amivel közelebb hozhatnám az embereket a természethez, pontosabban a Tiszához. Nos, az álmom megvalósult a Tisza-tó északi partján, Poroszlón, csak sajnos nem én csináltam meg. Az ökocentrum hatalmas medencéi és több mint 7 hektáros állatparkja kihagyhatatlan program azok számára, akik először járnak a tónál. Ez egy olyan hely, ami nem csak a gyerekeket, hanem a felnőtteket is elkápráztatja. Eléggé engem is. Ráadásul a Tisza-tó partján található az ökocentrum, ahonnan óránként indul sétahajózás a Poroszlói öbölbe, ami szintén az egyik legszebb része a tónak. Itt érhető el a cölöpökre épült túraút, a Poroszlói Tanösvény. Meseszép terület ez is. A Poroszlói ökocentrumban vagyok. Ez egy olyan hatalmas nagy komplexum, ahol tulajdonképpen meg lehet nézni a Tisza-tó teljes élővilágát, állatvilágát, leginkább a halakat és a madarakat. A hatalmas komplexumot pár évvel ezelőtt építették, azóta az egyik ilyen turista mágnese a Tisza-tónak. Tényleg nagyon jó, és általában rengeteg gyermek van. Na, gyerünk, nézzünk be! Valaki
akar velem egy selfie-t csinálni? Én is. Mondjátok el, hogy tetszik, légy szíves. Jó, nagyon tetszik. Érdekes. Mi tetszik a legjobban? A halak. És kint is voltatok már? Igen. A kilátás nagyon szép. Csónakáztunk. És honnan jöttetek? Nagykörökről. Számomra természetes közlekedési eszköz, azonban sokaknak újdonság lesz a tiszai ladig vagy csónak vezetése. A Tisza-tavon több mint 1000 csónak és hajó található 22 kikötőben. Lényegében a tó legszebb részeit csónakkal lehet csak megközelíteni, vagy úszva. Jó hír, hogy motorcsónakot bárki bérelhet, aki elmúlt 18 éves. Jogosítvány nélkül 10 lóerős motorig vezethetsz csónakot a Tisza-tavon. Általában ilyen kis facsónakokat lehet bérelni a Tisza-tavon. Ez egy ilyen 5 méter, 5,5 méter hosszú facsónak. 6-an simán elférnek benne, de 2 a legjobb, akkor azzal száguldani lehet. Hogyha meg egyedül vagy, akkor olyan, mint hogyha versenyezni. Fantasztikusan gyorsan tud menni. Akik soha nem vezettek ilyen csónakot, jobb, hogyha vezetővel mennek, túravezetővel, és úgy egy kicsit érdekesebb lesz a dolog, mert akkor nem arra kell figyelni, hogy vezesd, és hogy nem menj neki a Náda-szigeteknek, vagy fának, vagy egy tuskónak a víz alatt, hanem arra figyelhetsz, hogy mennyire gyönyörű a táj. De hogyha már rutinos vagy bátor, akkor érdemes ilyet bérelni barátokkal, barátnővel, mert amúgy nagyon szuper, tök szabad tőle az ember, és egészen közelről nézheted meg a Tisza-tó legtitkosabb kincseit. Ez egy 6 lóerős csónakmotor, régebbi fajta, 2 ütemű, borzasztóan egyszerű vezetni. Ezzel a gázkarral lehet a sebességet állítani, pontosabban a motornak a fordulatszámát. Csak egyetlen egy sebesség van, előre és hátra, és középen van az üres. Ilyen egyszerű vezetni. A legtöbb embernek az okoz nehézséget, hogy ezt ugye ilyen kis karral kell, kötélekkel berántani. Én már elég rutinos vagyok benne, tehát nekem félkézből megy ez. Tehát ahogyan mondtam, ez a gáz, ez a sebesség. Most sebességbe teszem, elindultunk, pár megyünk előre, húzom a gázt, egyre gyorsabban megyünk. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Hogyha balra tolom a kormányt, akkor jobbra fog kimenni a csónaknak az eleje. Hogyha meg jobbra húzom, akkor a csónak balra megy. Ez aztán sebesség. Hogyha hirtelen meg kell állni, szépen kivesszük sebességből, benyomjuk a gombot, vagy stop, és leállt a motor. Ugye ezekben a kis csónakokban nincs fék. Tehát ilyenkor sodródunk, megyünk előre egyenesen neki a fáknak. Nyugi, nem fog neki menni. A Tisza-tó közepén egy patkó alakú holtág terül el. Egy 4 méter széles csatornán keresztül juthatunk be ebbe az elzárt és szinte érintetlen világba. Óhalásznak hívják ezt a marotvát, ami az egyik régi kedvenc helyem. Ez is olyan elvonulós hely itt a Tisza-tavon, ráadásul tele van tündérrózsával, szerintem itt látni belőlük a legtöbbet. Csendes, békés holtág. Órákon át ülhetsz a csónakba anélkül, hogy bárkivel is találkozz. Ahogy beérsz óhalászra, a szemed láttára változik meg a víz színe a csónak alatt. A sárgás-barnás víz fokozatosan változik át feketére a leülepedett növények miatt. A nap nem süt át rajta olyan könnyen, ezért jóval hidegebb szokott itt lenni a víz, mint máshol. Nagyon tiszta, akár 2 méterre is le lehet látni az egyébként 4-6 méter mély vízben, ezért én itt szeretek a legjobban fürdeni a Tisza-tavon. Csak egy bökkenő van a fürdéssel, hogy az óhalászi holtákban nincs part vagy kikötőhely, így nem tudsz belesétálni a vízbe, a csónakból kell beugranod és fürdés után visszamásznod. Tilos benzinüzemű motort használni, evezni lehet, kajakozni, kenuzni, vagy pedig egy ilyen elektromos motorral közlekedni. Ez itt az én kis Teslám. És ide bele fogok menni a vízbe, úszok egyet a békatalppal, egészen közel a vízililiomokhoz, tündérrózsákhoz.
Hihetetlen mennyire gyönyörűek tudnak itt lenni a naplementék. És még a Balatonon a Badacsony nekünk itt a Mátra jutott. Ez magasabb. Kajakozni vagy kenuzni sokkal izgalmasabb a Tiszatavon, mint bárhol máshol az országban. Annyira vadregényes a Tiszató, mintha kifejezetten ezt szerették volna elérni annó a tervezői. Szebbnél szebb öblökkel, titkos folyosókkal, eldugott szigetekkel, labirintus csatornákkal, vízbebukófákkal találkozhatsz itt, amelyek mind-mind, mintha egy filmjelenetből tárulnának elé David Attenborough felvételeiből. Nem fogsz tudni betelni a látvánnyal, ezt garantálom. Kajakot, kenut pedig bármelyik kikötőben bérelhetsz meglepően olcsón. Ez egy nagyon jó program itt a Tiszatavon. Az egyik legjobb, amit nagyon olcsón kipróbálhatsz, és minden nap megtehetsz. Közepes, felhős, napsütéses időben, reggel, délben, este. De a legszebbek a naplementék és a napfelkelték. Tiszaörvényen a Szabics kikötővel szemben található a Tiszavirágtanösvény és a Göbekis-tó. Ez egy olyan elvarázsolt hely, ahol pár órán belül élőben ismerheted meg a Tiszató élővilágát, és azt, hogy hogyan éltek ezen a mocsaras területen régen az emberek. A 2 kilométer hosszú túra útvonalán végig érdekes történeteket olvashatsz a kihelyezett táblákon, és azt is megtapasztalhatod, hogy milyen egy fateknő, egy ékénykosár varsa, vagy akár a pákász nátkunyhója. A mocsarakon kis hidak ívelnek át, és végig hatalmas fák tövében lelógó indák mellett sétálhatsz a vadonban. Az útba eső apró tavakon át kötéllel húzhatod át magad egy ladikon a pákásztanösvényre, ami már önmagában is egy nagyon szórakoztató élmény. A túra végpontján található a mesebeli Göbetó. Számomra ez egy igazi kis zarándokhely. Ha beülsz az itt található halászladikokba és evezel egy kicsit, akkor meg fogod érteni miért. A nyugodt belső tón meg fogod találni a nyugodt belső énedet is. Bluebirds fly and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Azt szeretem Göbében, hogy ilyen sötét színe van a víznek, egészen fekete. Az, hogy eldugott. Tulajdonképpen egy nagy tónak az egyik nagy szigetén található kis tó. Nagyon feltölt. Mindig. Nagyon szép. Végre most remek az idő, úgyhogy megtehetem azt a programot, hogy sátorozok. Sátorozás a 6-os öblítő csatornába, a Tiszató közepén,
szalonnasütéssel, kolbássütéssel és hagymaevéssel és egy kis gitározással. Ez a mai esti programom. Ez volt a nehéz. És ez azért fontos, mert nem vágom ki a fákat itt a környezetbe, hanem hozok magammal. Hiszen élő környezetről van szó. A Tiszatavon hivatalosan tilos a vadkempingezés, kivételt képez az, ha valaki horgász és rendelkezik horgászengedéllyel. Ebben az esetben leverheti a sátrát a horgászhelyén 1-2 éjszakára. De nagyon fontos, hogy a sátrazó betartsa a Tisza-tó házi rendjét, azaz ne vigyél el mást, mint az emlékeidet, és ne hagyd magad után mást, csak a lábnyomaidat. Most láss csodát, itt a remek tűz. Parázslig tettem rá faszenet is, úgyhogy elég sokáig fog kitartani. Jöhet a szalonnasütés. Az igazság, hogy még mindig nem alszom. Azért, mert egy róka mászkál körülöttem. Még éppen, hogy pislákol a tűz, de a róka mászkál körülöttem, meg egy hód is megjelent, és néhány patkány is, úgyhogy egy kicsit félelmetes itt. Egy kicsit. Tiszatavon az egyik legjobb dolog az, hogyha az ember kint aludhat a természetbe. De ez nem sok mindenkinek lehetséges, mert vagy sátorban alszol és horgászol, vagy van hajód, például amilyen lakóhajók ebben a kikötőben vannak, amik alkalmasak arra, hogy aludjunk benne, vagy egy ilyen nyitott csónakban alszol, aztán vagy elázol, párás harmat, az vizessé tesz mindent a csónakban. Ma egy egészen új dolgot fogok kipróbálni, az úszóházat. Annak is a miniaturizált formáját, az úszókunyhót. Az úszókunyhó tehát egy kis faházikó egy hajón, kis terasszal és a természetben luxusnak számító felszereltséggel. Azért ajánlom, mert rendkívül hangulatos, másrészt a természet lágyölén a vízen alhatsz, harmadrészt pedig, míg a sátrazásnál komolyan ki kell lépned a komfortzónádból, mint láthattátok, az úszókunyhó ehhez képest luxushotel. Na, itt vagyok, megérkeztem a kunyhóba. Elsőként kinyithatom az ajtót, és bemutatom nektek, hogy néz ki egy ilyen kunyhó. Tarám! A házikóban 2 kényelmes ágy található ropogós ágyneművel. Az íróasztal mellett egy kis hűtőnek is jutott hely, és van bőven főzőedény és evőeszköz is. Az egész kunyhó hőszigetelt, ahogy az ablakok is, és a rajtuk lévő szúnyogháló pedig óriási védelem. Fűtés is van, így hidegben is komfortos a kunyhó. A házikó hátsó teraszáról érhető el a vegyi WC és a csónakmotor is. Ilyen ez a pinduri kis úszókunyhó. Nagyon helyes. A simán ver egy mini apartmant a Balatonon, de nem. Nagyon hangulatos. És ami nagyon tuti, hogy van gáztűzhely és mosogató. Reggelimet itt fogom elkészíteni ezen a gáztűzhelyen. Jó választás volt ez a kis házikó.
éjszakát! Jó reggelt kívánok! Bízom benne, hogy a kisfilmem által közelebb került a te szívedhez is a Tisza-tó. Gyere, győződj meg saját szemeddel, milyen is ez a mini paradicsom. Iratkozz fel a csatornámra és nézd meg a Tisza-tavi kalandok többi részét is. Ha tetszett a filmem, nyomj egy lájkot, kommentelj, írd meg, hogy melyik kaland tetszett neked a legjobban. Viszlát a Tiszán!